She always seemed happy before we heard the prophecy. Then it all changed. She became a different person. They both did. Yes, you're right. I'm sorry. I just didn't expect anyone to care how I felt about her. Thank you. Hát érdekel, mit érzel iránta, mert nagyon csipem ezt a csajt. Na. Alright, here goes. Konkrétan ennek a játéknak a lelke van. Wow, úgy harapta meg a... azt a... Hát igen, vámpír szóval nem volt. Te jó Isten, de milyen komoly, hogy felépült az átjáró? Now that I think about it, I should have expected that. Sorry. It's hard to describe. The soul cairn is... well, hungry, for lack of a better word. It's trying to take the life essence as payment. There might be, but I don't think you're going to like it. Vampires aren't counted among the living. I could probably go through there without a problem. Not your first choice, I guess? Maybe. We could just pay the toll another way. It wants a soul, so we give it a soul. Yours. Az enyémet? Hát ne adjuk már oda a lelkem, hello. Basszus! A csaj el akarja adni a lelkem. My mother taught me a trick or two. I could partially soul trap you and offer that gem to the ideal masters. It might be enough to satisfy them. It would make you a bit weaker when we travel through the soul cairn, but we might be able to fix that once we're inside. Maybe. Talán. Hát de micsoda egy dolog ez? I'm sorry. I wish I knew a better way, something that would be easier for you. Just know that whatever path you choose, I won't think any less of you. Sometimes things just have to be done. I know that better than anybody. Na gyerekek, melyik legyen? Mind a kettő átkozott rosszul hangzik. Ó, Dedra szív. Tele van jó cuccokkal. Ne adjam neki oda a lelkem. De vérfarkas vagyok. És ha átváltozok vámpírrá, akkor alapból is gyengébb vámpír leszek. Meg elvesztem a vérfarkas perkjeimet, amiért küzdöttünk egy csomót. És azt mondta, hogy... Jó, Nova azt mondja, vissza tudjuk szerezni a lelkünket. Akkor jó. Ládában. Szegény lelkem. Oh. Na jó. Akkor a lelkeset választom. Mert így egyébként folyamatosan sebez ez a hely. Szóval... Amíg nem szerzem vissza. Hát vissza fogom szerezni a lelkemet. Are you sure? I'm willing to do it, but you need to think it through. You'll remain mortal, but you'll find yourself weakened within the soul cairn. I know this is difficult for you. I hope you trust me. Hú, ez kemény lesz. As you wish.
promise to make this as painless as possible. Hold still. Let's go. My mother must be waiting on the other side of that. Épp Skyrimet tolom, és én is. Erre beadja nekem ezt a live-ot, érdekes. Hát látod. Na, szuper. De meg tudom nézni, hogy hova tűnt a lelkem? Ja nem, mert már legyengített lélek, szóval, hogy most egy legyengített lélek vagyok. Jó. Ó! Átengedtek. Stories about the soul care, but never thought I'd see it myself. So far, it's about what I imagined. Na most már legalább tudjuk, hogy a lélekkövek honnan származnak. Look at this place. I can't imagine choosing. Elég durva egy hely. My mother must have been terrified. Lélek. Tok. Oké, köszi Nova. Köszi. Itt egy lélek. This accursed place is nothing but a prison without walls. Ez elég durva egy hely. De átkozott jól néz ki. Nagyon jól meg lett csinálva. Nem is tudtam, hogy a Skyrimben van ilyen szép rész. Lélekhasadék. Mi? Random lehet lelkeket gyűjteni, csak így itt. Mindenféle befogás nélkül. Mentettem. Csajag. Lélek tokukat gyűjtögetünk. Még valamire jó lehet. Tudja, hogy vannak ilyen különleges dolgok amúgy. Mert amúgy nagyon nagy ez a hely. Ez olyan, mint az alvilág.
Remélem nektek is tetszik ez a hely. Who's there? Franc. One moment I'm raising a sword against that necromancer, the next moment I found myself here. Done and What happened? air, ground. This is all wrong. Ó! Megtisztítja a lélekszívó hatást a lélek halomban. Mágia okozta sebződés 10%-kal csökkent 10 másodpercig. Miért itt van lélekszívó hatás? Ezt jó tudni. Akkor itt hagyjuk nekik a lantot, hogy tudjanak zenélni unalmukba. Meg egy üres boros üveget. Meg egy tányért, és itt hagyunk. Igazából. Hol van a izé? Ez hozzávalónak számít? Berit hamvai. Ez valami speckó hozzávaló lehet. Nekem is tetszik, Pingu, nagyon. Köszönöm szépen, Balázs, hogy itt voltál. Hálás vagyok érte. Örülök, hogy itt voltál, tényleg. Jó volt. Várlak legközelebb is, hogyha van kedved. Okés, szuper. Jó pihenés, ciao. Damn Akaviri shaman. How could I know it would trap my soul? You must help me find my Arvak. He doesn't deserve to be in a place like this. Arvak, my horse. We came to this horrible place together. We were attacked by monsters, so I told him to run. Please, he's such a loyal creature, and he's been running for so long. You have to save him. A place like this will change you. Arvak! Arvak! Where are you? Arvak, please come back! Come back! Ó, gyerekek. Stories about the Soul Kingdom, but never thought I'd see it myself. So far, it's about what I imagined. Ez elég geci egy hely. Így mellékküldik, én gyorsan megkeressük a koponyát, ez tuti, hogy rövid lesz amúgy. Mennyi csont? Köszönöm szépen a feliratkozó ikont, Pingu.
De amúgy jó nagy egy hely. És hol lehet a koponyája lovának, a csávónak? Hogy ez a hely, ez tényleg ilyen rohadtul el van átkozva. Fú, para. Csába lehet itt bemenni. Ezeket nem tudom miért jó, hogyha kioltjuk. De valamire biztos jó. Atya világ. Azt a rohadt hatalmas fekete lélekkövet is lehet találni, megtöltve. Az komoly. Akkor már megérte ide jönni. Itt van valahol egy sárkányfa. Where'd you come from? Oh-oh. Where'd you come from? Done and done. Totál úgy hallom, mintha itt lenne egy sárkányfal és itt lenne egy kiáltás. De akkor az tudja valami speckó kiáltás lesz amúgy. Vagy nem tudom, csak itt sisteregnek a lelkek mellettem. Rohadt nagy ez a hely. Nem is tudom merre menjek amúgy. Tudom merre kéne menni, csak mondom még egy kicsit felfedezzük. Kicsit kalandozunk. Wow, itt is tuti lesznek. Úgyhogy mentek is Pingu javaslatára. Hatalmas vagy nagy lélekkövet lehet a készülék tetejére helyezni. Na, fasza. Miért nem lepett meg, hogy feltámasztotta a gonosz lelkeket? Nem is értem. Koponya. Ja, mert így kinyílt. Gáztűz hely.
Üdvözöllek köreinkben. Tehát erre nem is lehet tovább menni. Amúgy ez egy komplett világ? Ja, hogy nem is vagyunk a térképen. Aha, az szuper. Szóval nem is létezünk a valóságban most. Jó, néha amúgy is úgy érzem, de... The sky, it's all wrong. Everything's wrong. Rohadt depressziós egy hely különben. Nagyon durva. Itt mindenki haldoklik, vagyis hát a lelke is így el van pusztulva. Death is but a door, time is but a window. I'll be back. Jézusom. What? No! Elszívják a lelkem. Hát ez igazán jó. Nincs varázserőm. És ha ezt megeszem, akkor abba hagyja. There's no escape. What? No! Olyan szinten le vagyunk gyengülve, hogy nem is tudom használni a képességeimet. Az életem is alig töltődik. És rohadt gyenge vagyok. Ó, ezek visszatöltik a HP-t. Na, legalább erre rájöttünk.
Ezek ilyen HP kutak. Kezdek egyre jobban letargiás lenni ettől a helytől. És meg kéne keresni az anyóst. Így holnap nem tudom, hogy kellek fel egyébként, de... Fú, de beszaratott itt a csaj. Ahogy megvan a mama, mára be is fejezzük, gyerekek, mert... Aztán majd holnap esetleg kicsit jobban megnyomjuk. Get out while you can. Vadász vagyok, megmentő vagyok, én vagyok a jobb. Dicsőséges felemelkedésem története, Morrowind hamu pusztaságain kezdődik. Ugye Morrowind ugye, ja, Skyrim előző, vagyis hát nem a Skyrim, hanem az Elder Scrolls másik része. Lovagoltam oldalamon, a fegyverés tüzes szél égette az arcomat, a küldetéssel nehéz volt biztosítani kellett a sötét nép túlélését, pusztító betegség kúszott mászott szerte a hamu földeken. Ham? Elég beteg. Csoda borzasztó hangok vannak itt. Hát ugye a lelkem fele hiányzik. Mágiát nem is igen tudom használni. Na, talán itt lesz a mama. Beware the dragon Dunavir, destroyer of souls and harbinger of the fallen. Ó, itt a ló! Itt volt a lova a faszinak. Mi? Van lélek sárkány is? Speciál ezt se tudtam. De oké. Folyamatosan dörög. Te jó Isten, mekkora az a hely. Ez ilyen száraz vihar lehet, drágáim. Mert gyakorlatilag... csepp eső nem esik. De mégis villánylik. Az álmom baj. Where'd you come from?
Nagyon csúnya helyek ezek itt. No. Tényleg gyengébbek vagyunk jóval. Sokkal előbb elfáradunk. Meg ilyesmi. Hát az erőt azt nem tölti vissza, csak a HP-t. Úgy néz ki. Elég sok gonosz dologgal lehet találkozni. Szevasz Lázgán! Jó estét! Jó látni! Hogy vagy? Igen, vissza! Már velem van. Őt választottam. Beleszerettem. Kb. 5 perc. Kira. Nagyjából. Azt a Lázgán, az fasza! Nem lettem vámpír, eladtam a lelkemet. Itt a csaj, nézd! Itt az én kicsikém. De még ő is szarul érzi magát itt. Ez a két választásom volt, hogy vagy eladjam a lelkem, vagy eladom a lelkem, vagy vámpír leszek. Lili kb. Egy 5 perc és megyek, jó? Egyébként nagyon-nagyon-nagyon jól össze van rakva ez a Dragon. Ez a DLC. Davungard. Nem jutott eszembe a neve. Meg kell keresni az anyóst. Ez egy régi sárkányfal, de komoly. Igen, teljesen más vonal. Nem csak külön. Ez egybe mehet, abból is akár, de ez egy külön szál. De nagyon-nagyon jó. Komolyan, tehát brutál. Köszönöm szépen a lájkot, Lázgám. Nagyon-nagyon jó a sztori. Nem csak külön lehet indítani, benne van ugyanúgy a játékon belül. Ugyanúgy része az egész Skyrim világának.
Szívesen. Fogalmam sincs, hogy mit kell csinálni. Meg kell keresni a mamát, azt tudom. Az a baj, nem találom. Nem találom az anyóst. Ez tényleg egy elátkozott hely, amúgy nagyon durva. De eszméletlen szépre meg van csinálva. Igen, jó lett. Ez olyan, mint amikor Ez olyan, mint amikor Diablóba lemész a pokolba. Megvan a mama. Serana, what are you doing here? Where's your father? He doesn't know we're here. I don't have time to explain. I must have failed. Harkon's found a way to decipher the prophecy, hasn't he? No, you've got it all wrong. We're here to stop him, to make everything right. Wait a minute. You brought a stranger here? Have you lost your mind? No, you don't... You, come forward. I would speak with you. So how has it come to pass that a vampire hunter is in the company of my daughter? It pains me to think you'd travel with Serana under the guise of her protector in an effort to hunt me down. Nem próbáltam még leszgán, nem. Nem volt rá egy másodpercem se. Meliék már alszanak, mindjárt megyek kire. Mindjárt megyek. Tényleg pár perc. Nem, tényleg. Coming from one who murders vampires as a trade, I find it hard to believe your intentions are noble. Serana has sacrificed everything to prevent Harkon from completing the prophecy. I would have expected her to explain that to you. You think I'd have the audacity to place her in that tomb for the protection of her Elder Scroll alone? The scrolls are merely a means to an end. The key to the tyranny of the sun is Serana herself. Videót azt láttam. When I fled Castle Volkahar, I fled with 2 Elder Scrolls. The scroll I presume you found with Serana speaks of Ariel and his arcane weapon, Ariel's bow. Így van. The second scroll declares that the blood of Cold Harbor's daughter will blind the eye of the dragon. Like myself, Serana was a human once. We were devout followers of Lord Molig Bal. Tradition dictates the females be offered to Molig Bal on his summoning day. Few survive the ordeal. Those that do emerge as a pure-blooded vampire. We call such confluences the Daughters of Cold Harbor. Now you're beginning to see why I wanted to protect Serana, and why I've kept the other Elder Scroll as far from her as possible. If Harkon obtained Ariel's bow, and Serana's blood was used to taint the weapon, the tyranny of the sun would be complete. In his eyes, she'd be dying for the good of all vampires. Az csodálatos. And how exactly do you plan on stopping her? If you believe that, then you're a bigger fool than I originally suspected.
Don't you think I weighed that option before I enacted my plans? You care nothing for Serana, or our plight. Whether or not you've become one of us in order to survive the Soul Cairn, you're still a vampire hunter at heart. You're here because we're abominations in your mind. Evil creatures that need to be destroyed. Serana, this stranger aligns himself with those that would hunt you down and slay you like an animal. Yet I should entrust you to him. This stranger has done more for me in the brief time I've known him than you've done in centuries. How dare you? I gave up everything I cared about to protect you from that fanatic you call a father. Yes, he's a fanatic. He's changed. But he's still my father. Why can't you understand how that makes me feel? If you'd only open your eyes, the moment your father discovers your role in the prophecy, if he needs your blood, you'll be in terrible danger. So to protect me, you decided to shut me away from everything I cared about. You never asked me if hiding me in that tomb was the best course of action. You just expected me to follow you blindly. Both of you were obsessed with your own paths. Your motivations might have been different, but in the end, Végül is mond valamit a csaj. I want us to be a family again. But I don't know if we can ever have that. Szegény csajszi. Maybe we don't deserve that kind of happiness. Maybe it isn't for us. But we have to stop him before he goes too far. And to do that, we need the Elder Scroll. I'm sorry, Serana. I didn't know. I didn't see. I've allowed my hatred of your father to estrange us for too long. Forgive me. If you want the Elder Scroll, it's yours. Your intentions are still somewhat unclear to me. But for Serana's sake, I'll assist you in any way that I can. Yes, I've kept it safely secured here ever since I was in prison. Fortunately, you're in a position to breach the barrier that surrounds these ruins. You need to locate the tallest of the rocky spires that surround these ruins. At their bases, the barrier's energy is being drawn from unfortunate souls that have been exiled here. Destroy the keepers that are tending them, and it should bring the barrier down. Wow. One more word of warning. There's a dragon that calls itself Durnevere roaming the cairn. Be wary of him. The Ideal Masters have charged him with overseeing the keepers, and will undoubtedly intervene if you're perceived as a threat. As you've been traveling in the Soul Cairn, your body has become attuned to it. Let's just say a tiny part of you rubbed off on it, and in its place, a bit of the Soul Cairn filled the void. You should find no difficulty using the portal any longer. When I entered the Soul Cairn, I had intended to strike a bargain with the Ideal Masters, the custodians of this place. I requested refuge in the Soul Cairn, and in exchange, I would provide the Ideal Masters the souls that they craved. If I had foreseen the value they placed on my own soul, I would never have come here. The Ideal Masters unleashed their keepers and sent them to destroy me. Fortunately, I was able to hold them at bay and retreat into these ruins. Unfortunately, yes. Since the Keepers weren't able to claim my soul, they had their minions construct a barrier that I'd never be able to breach. Time has very little meaning to me. Consequently, it has little meaning to the Ideal Masters as well. I suppose you could call this the ultimate waiting game, each watching the other to see which would give in. Na, Be careful, and keep my daughter safe. vigyázzuk a lányodra, nyugi. Let's kill those keeper things and get back to the prison.
Na, viszont ez holnap fog kiderülni, gyerekek. Mert mára ennyi. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Nagyon rendesek vagytok. Köszönöm szépen a sok ajándékot is. Nagyon jó fejek vagytok. Úgyhogy holnap találkozunk. És lesz most kivételesen egy, úgy látom, 40 perces YouTube videó is ebből. Már eléggé túlcsúsztunk az időn, úgyhogy vigyázzatok magatokra, jó éjszakát mindenkinek, sziasztok!